invitation from reminding everybody today it's a beautiful day, and we are all probably smiling because we are going about to see and listen to what Ron is gonna share with us. And from the bottom of my heart, I would like to remind everybody that nobody here on this call is pretending to be a doctor or a nurse or anything of that Szeretettel köszöntünk kind of mindenkit. profession. We're just Egy here nyilatkozatot sharing our szeretnék tenni, hogy experiences, stories nem about each orvosi other. tanácsokat adunk, And nem vagyunk orvosok. I'm coming back to talk about this because Később visszajövök I've és heard beszélek még before erről, people mert hallottam calling korábban, us, hogy or some of us, that we are tehát, doctors. So please azt remember, gondolták this is egyesek, just hogy a mi orvosok friendly vagyunk. Erről meetup, like nincsen we szó. would be meeting Ez egy at barátságos Starbucks or a találkozó, cafeteria to talk about life ahol az and életről politics. beszélgetünk, That's all. Thank you és so fontos much, and dolgokról. Köszönöm take it szépen. over, Ron. Okay, good. Akkor That's átadom a actually szót a Ronnak. good Hallotok engem, magyarok? introduction. Köszi. In fact, we're going to talk just a little bit about that today as well. Akkor köszöntök mindenkit, fogunk sok érdekes dologról beszélni. Emlékeznem kell, köszönöm, a téma, amiről beszélni fogok, mennyi ideig szeretnél élni? Ez egy vicces vagy furcsa kérdés is lehet. Mindannyian úgy gondoljuk, hogy vannak korlátaink, ugye a férfiak egy bizonyos korig élnek, tehát vannak, akik 70-80 évig élnek, vannak, akik 100 évet is megélnek. A tudomány szerint sokkal hosszabb ideig képesek lehetnénk élni. Sok múlik a környezetünkön, aminek ki vagyunk téve. Aki megtanulja az igazságot, sokkal inkább kitolhatja az életkorát, és el tudja érni, hogy minőségi életet tudjon élni. Tehát erről fogunk beszélni a második részben. Az első dolog, amit teszek, What about your disclaimer, my friend? What's that? What about your disclaimer? Igen, a nyilatkozat. Most fogom megtenni. Oda megyek. Tehát szeretnék egy kicsit beszélni. Na, tehát kezdjük a nyilatkozatommal. Ezt azért szükséges megtenni, mert olyan világban élünk, hogy ezt kénytelenek vagyunk megtenni. Minden, amiről beszélni fogok, igyekszem óvatosan mondani, hogy senki ne kerüljön bajba emiatt. Védelmünk érdekében. Tudjátok, hogy én orvosokkal állok kapcsolatban, és ők is meg kell, hogy tegyék a nyilatkozataikat. Tehát az az információ, amit megosztok veletek, nem kerül az FDA, tehát a gyógyszerügyi szervezet ellenőrzése alá, vagy más ellenőrző szervezet alá. Nem célja, hogy diagnosztizáljon, gyógyítson, megelőzzön semmiféle betegséget. Vegyétek úgy, mint kommentár, vélemény, ami a személyes tapasztalataimon alapul. Az alapján, ahogy én a tudományt jelenleg látom. Az információ kizárólag oktatási és információs célokat szolgál. Nem helyettesíti az orvosi tanácsot, diagnózist vagy kezelést, és semmiképpen ne hagyjátok figyelmen kívül az orvos tanácsát, vagy ne késlekedjetek kezelést keresni, azért, amit itt hallottok tőlem. Minden erőfeszítést megteszek, hogy pontos információkat adjak nektek, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Szeretnélek elvinni benneteket a hírlevelem végére,
csak visszatekintésként, mielőtt elkezdjük a fő témánkat. Találtok ott egy új infobusztot, amit megalkottam. Ez az infobusztot úgy neveztem el, hogy antimikrobiális formula. Ez az antimikrobiális formula kutatásokból, amit a múlt héten találtam, azokból lett összerakva. Annak alapján, azok alapján. Tehát ez az, amiről a múlt héten is beszéltem. Ma még teszek hozzá információkat, amiket azóta tudtam meg. Miért érdemes használni ezt a formulát? Ez egy olyan valami, amiről ugye vannak bizonyos időszakai az évnek, amikor az emberek hajlamosabbak a megfázásra. Azok az összetevők, a fizikaiak is ebben a formulában nagyon hatékonyak önmagukban is, és hogyha van néhány ezek közül fizikai formában, akkor nyugodtan használjátok azokat is. És használjátok mellé az információs formulát. Az összetevők ebben a formulában elsődlegesen mikróbák, főleg baktériumok ellen vannak. Vírusra is, de főleg baktériumokra. És néhányuk pedig gomba ellenes, mint például az oregano is. Szóval ezeket találtam a kutatások alapján, amelyek nagyon hatékonynak bizonyultak. Személyes tapasztalataim is vannak ezeknek a használatával, és a tanulmány szerint tehát ez már 30 éve egy helyi egyetemen megjelent ennek a kutatása. Az antibiotikumos hatásokkal kapcsolatban. Ahogy beszélünk erről, ez egy információs formula. Amikor először hallottam erről, akkor azt mondtam, hogy mi ez? Vagy tehát hogyha valaki először hall erről, hogy információs formula, felmerül benne a kérdés, hogy hát az meg minek? Mit is jelent ez? Szóval mire is jöttem rá? Ilyen összefüggéseket találtam. Egy személyes megfigyelés, személyes tapasztalat, amit megosztok most veletek. Megtanultam, hogy ezt a technológiát hogyan érdemes használni. Tehát jóval azelőtt, hogy Dr. Cookkal találkoztam, már volt valamiféle viszonyulásom ezzel a témával kapcsolatban. Mármint az információ gyógyászatról. De az első találkozásom ezzel a technológiával, tehát még korábban volt, Dr. Cook előtt, tehát a kvantumtechnológiáról beszél, és aztán találkoztam Dr. Cookkal. És akkor ez az, amit mi most használunk. Tehát amit korábban használtam, az diagnosztizált, meg, tehát ilyenekbe itt nem megyünk bele. Ez egy nagyon nagyszerű dolog, mármint a limbikárk, amit most mi használunk. Az elmúlt 24 órában, nem tudom, például ma, csodálatosan érzem magam. Úgy értem, hogy olyan jól érzem magam, ahogy csak lehet. De nem érzem magam minden nap ilyen jól, de ma igen. Megnézem, hogy mi a különbség, tehát hogyan értem ezt az érzést.
Mit teszek, vagy mit tettem az elmúlt 24 órában, hogy most így érzem magam? Mitől történhetett ez meg? Sok dolog lehet ennek az összetevője. Az egyik, ez a technológia, mert ezt ugye 2 hetente változtatom a buszokat, és ez az, amit most is megtettem. Aha, tehát lehet, hogy ez az egyik összetevő. Megnézem az étrendemet is, az életmódomat. Mit csináltam másképpen az elmúlt 24 órában, ami ehhez a jó érzéshez vezethetett. És ahogy visszanézek, megnézem ezeket a különbségeket, és van pár dolog, amit másképp csinálok, ami ehhez el tudott vezetni. Szóval kötöm ezeket a dolgokat ezekhez a dolgokhoz, és próbálok megoldást vagy magyarázatot találni. Néha úgy gondolom, hogy meg tudom ezt tenni, máskor meg azt, hogy nem. Mert mindig olyan más. Azt is szeretném megosztani veletek, hogy nagyon hiszem, hogy ez a technológia csodálatos. És hogyha megfelelőképpen használjuk, akkor valóban nagyszerű eszköz arra, hogy az életminőségünket javítani tudjuk vele. Nem tehetek ígéreteket, a megfigyeléseimet oszthatom meg veletek, hogy velem mi történt, és mi történik másokkal, akik a tapasztalataikat elküldik nekem. Tudom, sok beállítást tettem az évek során, nagyszerű eredményekkel, valóban csodálatos hatásokkal. Ennek ellenére nem ígérhetek semmit. Hogyha jól érzed magad a bőrödben, tudjál róla, azt mondhatom, hogy nagyon sok van abban, hogy mit gondolunk, és a szólás szabadsága is nagyon fontos. Ebbe is egy kicsit belenézünk ma. Azt is szeretném megosztani veletek, mielőtt elkezdjük a fő témánkat. Szóval azt az információt is megosztom veletek. 2 dolog. Valami, ami a hírlevelem végén van, ez az egyik kedvenc szervezetem, kedvenc időzőjelben szervezetem az FDA. Tudjátok, hogy értem ezt, hogy kedvenc. Több okból is ez a véleményem. Ahogy láttam az évek során, amiket ők tettek, hogy mivel kerültek kapcsolatba, milyen károkat okoztak. Látom azokat a jogi eseteket, pereket, arra a következtetésre jutottam, hogy ők nem a jó érdekeket képviselik, tehát nem a mi oldalunkon állnak. A mi szervezetünk megvan itt Amerikában, a tietek is megvan itt Európában. Tehát valószínűleg érzitek, hogy miért mondom ezt. Itt van egy ilyen... Aha, igen, erről én is olvastam ma, hogy elvesztett, tehát ez egy ilyen breaking news, amikor ilyen minden felülíró hír. Tehát az FDA elveszített egy pert. Ez most történt, hiszem 21-én. Tehát orvosok perelték be, mert hogy az ivermectinről tehát hamis információkat közölt a nagy közönség számára. Tehát amikor megjelent ez a Covid helyzet, akkor orvosok és mindenhol emberek a világon elkezdték használni ezt az ivermectin nevű gyógyszert. Ez már nem egy új dolog, ez már régóta használható. Tehát nagyon hatékonyan, hatásosan használja kb. 1 milliárd ember. De ez a szabályozó szervezet nem akarta, hogy eljusson az emberekhez
ez az információ, tehát egy hamis narratívát közvetítettek. Azt mondták, hogy ez nem biztonságos, ne használjátok, emberek. Azt mondták az orvosoknak, hogy ne használják. Még azt is mondták, hogy ez káros. Tehát az orvosokat is félre vezették. Tehát megtiltották a kórházak számára. A gyógyszerészek számára megtiltották, hogy ezt odaadják az embereknek. Szóval az történt, hogy az orvosok összeszövetkeztek, összegyűltek, és megnézték, hogy mik az ő jogaik. És van egy olyan állítás, tehát az tehát beperelték az FDA-t. Azért, mert az ivermectinről hamis információt adtak közzé. Az FDA egyetértett azzal, hogy eltávolítja azt az oldalt, azokat a social media posztokat, amik ezekkel a félrevezető információkat tartalmazták az ivermectinről a COVID kapcsán. Szóval ezek az orvosok közül az egyik azt mondta, hogy nagyon örülünk ennek az eredményével, mert hogy ez az orvosok és a betegek győzelmét jelenti az Egyesült Államokban. Tehát az egyik orvos ilyen, tehát élvonalbeli orvosokat képvisel, az ilyen súlyos esetekben lévő emberek kezeléséről. Tehát az volt a témája ennek a pernek, hogy az FDA valótlan állítást közölt a nagy közönség számára. Holott ez egy életmentő kezelést tud adni. Nagyon örülök, hogy ezek az orvosok vállalták ezt a kihívást. Mi is történt valójában? Tehát az FDA, a CDC, az egy másik szervezet, ezek ilyen szabályozó szervezetek az Egyesült Államokban. Azt hitették el az emberekkel, hogy nincs másik lehetőség, csak ez az mRNA-s gyógyszer, vagy szer. Tehát minden egyéb dolgot elérhetetlenítettek és elzártak. Ez egy bűnügy, amit ők tettek. Ennek folyamányaképpen, ahogy eljutunk a fő témánkhoz, van egy csoportja orvosoknak, kutatóknak mindenhonnan a világból, 17 000 orvos és kutató tartozik ebbe. Ez az ő kijelentésük. Ez nincsen benne a hírlevelemben, majd a vasárnapig beleteszem, hogy el tudjátok olvasni, és meg tudjátok nézni a linkeken, hogy a professzionális orvosok, kutatók hogyan vélekednek. 17 000-en vannak. Orvosok, kutatók kijelentik, hogy a kormányok mindenhol a világon szándékosan hazudtak az embereknek a COVID vakcináról.
Tehát ilyen tömegeket vezettek félre. Én mondtam nektek, hogy ez még csak most kezdődik, jönnek sorra ki a perek. A COVID vakcina nagyon-nagyon sok kárt okoz, sok betegséget is, sajnos halálos esetek is vannak. Sok. A COVID vakcina károsítja a kutatások szerint a szívet, az agyat, a reproduktív szerveket, a tüdőt, és rákot okoz, károsítja az immunrendszert folyamatosan. Például az Európai Parlament, a Pfizer, megkérte a Pfizer-t, hogy teszteljék a COVID vakcinát, tehát még előtte tesztelték, hogy megállítja-e a vírust. Azt mondta, hogy nem, mert hogy valamit létrehoz, ami megoldja a problémát. Aha. Tehát ott van az ivermektin és a hidroxiklorokin. Ezek a jó dolgok. Aztán létrehozták az oltást, aztán hozták ezt a narratívát, és sokan megbetegedtek, és sajnos meghaltak az oltás miatt. Ezt is fogod látni ezen a linken. Sok-sok orvos fellépett azért, hogy megszüntessék az oltásokat. Mert hogy az agyat, a szívet, a májat, a csontokat, mindenféle kárt okoz a szervezetben. A CDC és az FDA tehát ilyen félreinformációkat adott közre. A kismamákról, a várandósokról és a kisbabákról is. Most már látjuk a tudományt amögött, és az ellentétes valóságot ahhoz képest, amit ők mondtak. A Pfizer, a Moderna, a BioNTech, a Johnson, AstraZeneca, ezek mind részt vettek ebben a csalásban. Azzal, hogy tehát azt mondták, hogy biztonságos az oltás. És ez toxikus hatást váltott ki emberek millióiban. Mindenhol a világon megnövekedett a halálesetek, az ájulások száma. Egy amerikai kardiológus, fogjátok látni a linken, nagyon tisztán mondja, a vakcina megöli az embereket nagy számban. A CDC több mint 16 000 amerikairól számol be, akik néhány nappal az oltás után meghaltak. És valószínűleg ez egy alábecsült szám. Tehát a nem megfelelő, tehát úgy reklámozták a COVID vakcinákat, hogy biztonságos és hatékony, és nincsen mellékhatás. Ezt mondták. Itt Amerikában, de gondolom ott Európában is ezt mondták. Ez bűnügy, csalás, hamis információ. A kormányok, az összes szervezet meg kell, hogy fizessen ezért. Például itt van Bill Gates,
aki szintén részt vett ebben a globális csalásban. Ártatlan emberek milliárdjait csapták be. Ezért mindenki büntetést kell, hogy kapjon. Ők az emberiség ellen voltak. Nem szabad, hogy ez még egyszer megtörténjen. Mi történt az emberekkel? Ez egy előre megtervezett, megszerkesztett terv volt. Egy kísérleti oltással. Ilyen még soha nem történt. Millió emberek, tehát emberek milliói betegedtek és haltak meg. Meg kell, hogy kapják a büntetésüket ezért. Szeretném, hogyha megértenétek ennek a valóságát. Annak a valóságát, amiben élünk, annak a világnak a valóságát. Tudom, hogy ez még most kezdődik, de erről nem fogtok a hírekben hallani. Vagy hírügynökségek, a mainstream, a fő sodrató média közvetítésében. Azt nem fogjátok hallani. Ez egy őrület. Szeretném, hogyha tudnátok, hogy ez történik. Ez a valóság. Na, megtalálom. Van még egy valami, amit meg akarok osztani veletek a fő téma előtt. Azért tettem, mert nagyon fantasztikus volt a kutatásnak az eredménye. Az emberek előtte és utána. Olyan emberekről van szó, akinek vércukor problémája van. Sajnos ez is sok embert érint. Legalábbis itt az Egyesült Államokban nagyon magas százalékban vannak diabéteszesek. Rengetegen. Amikor megnézzük, hogy amikor a vércukor nem normális szintű, akkor egyéb mechanizmusok is működésbe lépnek a szervezetben. Az energia termelés a mitokondriumokban nem megfelelőképpen működik. A metabolikus szindróma, zsírmáj, ezek mind kapcsolatban állnak ezzel. Mindez abból ered, hogy magas cukor van a vérben, magas a cukor aránya a vérben. Ez itt a hasnyálmirigyet is érinti, természetesen. Ahogy, és akkor ez az üzemanyag, tehát a szervezet üzemanyag termelése nem megfelelő. Itt egy másfél évvel ezelőtt megtanultam egy csomó dolgot azáltal, amit én tettem magammal. Amikor ezt a tanulmányt megláttam, emlékeztetett arra, hogy mennyire hatékony a természet gyógyszertára, minimalizálja a magas vércukrot, tehát csökkenti a magas vércukrot, és a mitokondriumban lévő égetést normalizálja. Olvastam ezt a tanulmányt, nagyon jó. Ezeket az összetevőket kigyűjtöttem a tanulmányból. Ez a nagyszerű része ennek a kutató munkának. Tehát ez egy ilyen alternatív orvosoknak a tanulmánya. Tudjátok, hogy tehát olyan nincs, hogy gyógyszerhiányban szenved valaki. Olyan viszont van, hogy vitaminhiány van. Hogyan lehet az ember egészséges és erős? Van két alapelv. Az egyik, méregteleníteni kell, ki kell nyomni a szervezetből azokat a mérgeket, amik ott vannak bennünk,
mindig kell, hogy legyen tápanyag a szervezetben. A szervezet arra hivatott, hogy beépítse a tápanyagokat. Ezért szeretem ezt a technológiát, amit mindannyian használunk. Nem nyilatkozatot, tehát nem ígérek semmit, csak a megfigyeléseimet osztom meg. Ez a technológia lehetőséget ad arra, hogy azonosítja azokat a dolgokat, amelyekre szükségünk van. A tudatalattink, ősi intelligenciánk ezt elmondja, odaadja nekünk, és megengedi azt is, lehetőséget ad arra, hogy megtaláljuk azokat az információkat. Minden gondolat, az is információ. A fizikai dolgok, azok is. Amikor a legapróbb, legparányibb részeire bontunk valamit, az energia és információ. Minden, ami fizikainak tűnik, az valójában energia, ha lemegyünk a legalsó szintre. Valamilyen oknál fogva azt a megfigyelést tettem, hogy a fizikai világunkban minden dolog, aminek ki vagyunk téve, blokkolja azt az információt, azt a jó információt, hogy eljusson a szervezetünkhöz. És arra is rájöttem, hogy amikor a tápanyagok blokkolva vannak, az alól, hogy eljussanak a mitokondriumainkhoz, ha nem jutnak el a célállomásra, akkor nincsen egészség. Tehát ez a hiányzó láncszem. A nyugati orvoslás nem így látja. De itt nincs szólásszabadság sajnos. Szóval, visszatérve a vércukorhoz. Küldök majd az vasárnapi hírlevelemben erről nagyon értékes és fontos információt. Én magam is használom, mielőtt bármit is mondok róla. Nagyon jól érzem magam tőle. Nem is tudtam, hogy ez mennyire jelentős lesz. Ahogy megnézem, ugye energia, nem gondolnám, hogy vércukor problémám van. Van valami ebben a formulában számomra is. Úgy gondolom, hogy a mitokondriumaimat hatékonyabbá tudta tenni, és az energia szinten valóban fenomenális. És nagyon-nagyon jól érzem magam. Az is lehet, hogy amit tettem tegnap, meg kell néznem, hogy mit tettem tegnap, mert az is befolyásolhatja. Szóval a vasárnapi hírlevelemben küldök információt, amiről úgy gondolom, hogy van benne valami, ami nálam nagyon jól működik. És lehet, hogy nálad is fog működni. Szóval, mennyi ideig szeretnél élni? Ez a mai fő témánk. Van the pH miracle, a pH csoda, a lógosítás. Ez egy olyan könyv, amit egy pár hónappal ezelőtt vettem. Egy régi barátom, akivel találkoztam, akit 30 éve ismerek. Tehát ő orvos, PhD orvos, kutató, nagyon okos ember. Dr. Robert Youngnak hívják. Ő alkotta meg ezt a pH csoda nevű könyvet. Visszagondolva, amikor találkoztam vele, ott voltam az irodájában, nem túl messze lakott tőlem. Ott volt ez a könyv, ez a pH csodája, 50-60 oldalas volt, akkor most nézzétek meg milyen vastag, több mint 400 oldalas. Nagyon sok jó dologgal kiegészítette. A témája az, hogy mennyi ideig akarsz élni. És hát a mostani témánk ez, hogy mennyi ideig akarsz élni.
felismertem, amikor olvastam ezt a könyvet, hogy nagyon részleteiben beszél arról, hogy hogyan tudjuk elérni ezt, mármint a hosszú életet. Mindenhová utazik a világban, és azokat a dolgokat gyűjti össze, amik fontosak erről. Mit mondanak az orvosok? Például a szervezet savasságára és lúgosságára utal a könyvben. Tehát miért fontos a lúgosítás? Van egy dr. Warburg nevű orvos, az ő kutatásai alapján ő arról beszél, hogy hogyan lehet a rákot gyógyítani. Nagyon egyszerű. Amikor tehát hogyha megfelelő szinten van a szervezet lúgossága, akkor nem lesz rákos. Sokat tanultam dr. Warburgtól és dr. Youngtól. Ő is azt mondta, hogy nézzük ezt az információt, és bővítsük ki. Az egyik dolog, amire az életmóddal kapcsolatban rájöttem, és amiről olyan sokat beszélek, mert úgy gondolom, hogy nagyon nagy hatása van az életminőségünkre. Jobban, mint bármi másnak. Szóval itt van ez a csodálatos technológia, a kvantumtechnológiánk. Ez a világon a legjobb. Lehetőséget ad arra, hogy a legjobb módon tudjuk a saját javunkra használni. Meg tudjuk érteni, hogy hogyan tudjuk az életmódunkat fejleszteni, javítani. Végül, amikor végigmentem ezen a könyven, több mint 400 oldal, eltartott egy ideig, le voltam nyűgözve a példák miatt. Beszél fiatal hölgyről is, az ő példájáról. Mit tudunk tenni, hogy ezt el tudjuk érni? Ez egy egyszerű, mert a savasság a szervezetben, azt gondoljuk, hogy csak az étrend eredménye lehet, ez csak az egyik tényező. Másik tényező, az, hogy hogyan gondolkodunk, a gondolataink. Ez kemény dolog. Mert ezt tudjátok kontrollálni. Tehát lehet minden tökéletes körülötted, de ha a gondolataid nem azok, akkor az mindent elront. Mik a gondolataid? Mi a sejtek közötti tér a szervezetedben? Dr. Young is beszélt már erről a munkája során, erről az interstitiumról. Ez azt mondják, hogy a legnagyobb szervezet bennünk. A legnagyobb szervünk. De valójában ez a második legnagyobb, mert a legnagyobb az a bőrünk. Tehát az egész testünket borítja a bőrünk, ezért ez a legnagyobb szervünk, a második legnagyobb pedig ez az interstitium, a sejtek közötti tér, az a folyadék, ami ott van a sejtjeink között. Tehát például a kilégzésünk során is, aztán a metabolikus salakanyagok, tehát ezek távoznak belőlünk, ennek a végtermékei, ugyanúgy a kiválasztó szerveken keresztül is, a vesek kiválasztáson keresztül is.
Tehát ezek a dolgok távoznak belőlünk. Arra is rájöttek, hogy ez könnyen felismerhető, hogyha problémás. Hogyha savas, ilyen savas közeg, vagy savas tömeg van jelen, patogén biológiát hoz létre. A baktériumokat megbetegítenek bennünket. Szóval mi is a kulcs? Tehát ezt a savas valamit el kell távolítani magunkból. Röviden, mennyi ideig akarsz élni? Ez azon alapul, azon a kutatáson, orvosok által. Ezt az információt megtalálod a hírlevelem végén, rákattinthatsz, megnézheted a részleteket. Azt, amiről most beszélek. Van egy kutató, évekkel ezelőtt azt mondta, hogy halhatatlanok vagyunk. Jó, hallottad? Halhatatlanok. Tehát vett ki sejteket, és életben tartotta sok-sok ideig. Annyi ideig, ameddig csak akarta. Tehát az a folyadék, ami a sejteket körbeveszi, tiszta kell, hogy legyen. Tehát ezt kell tisztítani folyamatosan. Tehát, hogyha ez a folyadék nem változik, akkor elindul a savasodás. Ha tisztítjuk, ha lúgosítunk, akkor a sejt mindig tovább él. Hogy bizonyítsa ezt a pontot, ez az orvos csirke sejtekkel, csirkének a szívsejtjeivel tette ezt meg. Fogta a sejtet, és életben tartotta 20 éven keresztül, megváltoztatva azt a folyadékot, amely a sejtek körül volt, és tisztán tartotta azt. És 20-valahány év után is még élt. Ez történik bennünk is. Ha megtanuljuk, hogyan alakítsuk át és változtassuk meg a szervezetükben lévő folyadékot, ezt az interstitiumot, úgy, mint ezek a folyadékok ott vannak bennünk, a sejtjeink körül, azokat körbeveszik. Az egész mechanizmus, ami a bőrünk alatt van, tehát ez a sejtek közötti folyadék, amit tisztán kell tartani és lúgosítani kell. Én emlékszem régebről, amikor meghalt az anyukám, egy ilyen interstitum, tehát ilyen sejtek közötti betegség, sejtek közötti folyadék miatti betegség miatt halt meg. Mert hogy az nagyon elsavasodott. Ez az, ami megöli az embert. De hogyha ezt kitisztítjuk, tisztán tartjuk, és megfelelőképpen tesszük ezt, elméletileg, és be is van bizonyítva, hogy a sejt halhatatlan lesz. Mit csinál Dr. Young? Alkotott egy programot, ami lehetőséget ad a szervezet számára, hogy saját magát meggyógyítsa, és erőssé tegye. De mindig lógosítani kell. De hogyha savasodás indul el, akkor ez a belső rendszerünkben nagy bajt fog okozni. Ez nagyon nagyszerű dolog, hogy sok mód van, amivel tudjuk ezt befolyásolni. A legnagyobb az étrend, következő az, hogy hogyan gondolkozunk. Ez a két legfontosabb dolog, hogy savas vagy lúgos a szervezetünk. Arra is rájöttem, hogy az egyik dolog, ami olyan becsapós, az, hogy az étrend azt mondod, hogy jó, ezt már megcsináltad, megszoktad,
tudnod kell, hogy mit vásároljál. Főleg DNS szinten, mert minden, ami feldolgozott étel, az toxikus. Még sajnos a jó organikus ételek is lehetnek azok. Mert hogy ilyen toxikus világban élünk. Ha komoly betegségem lenne, akkor erre mindenképpen odafigyelnék. Figyeljetek oda az étrendetekre, és ez egészségesen tud tartani benneteket. A lúgosítás nagyon fontos, ennek a sejtek közötti folyadéknak a lúgosítása. 7-8-as szinten tartani. Sok jó vizet inni, sportolni, ez is befolyásolja. Azt mondom, hogy 100 emberből lehet, hogy 1-2 ember tudja megtenni ezt. Mert nem mindenki számára standard ez. Egy összetevő, ami másik szintre tudja ezt emelni, a szódabikarbóna. Ahogy már korábban is említettem, olyan valami, amit rendszeresen érdemes használni. Természetes a szervezet számára. A szervezet termeli is, de a növényekben is megtalálható. Tehát ezzel tudjuk segíteni a szervezet lúgosítását. Szóval ez nagyon jó arra is, hogy a mikróbákat eltüntesse, eltávolítsa. Egyes. A mikróbák a nyugati orvoslás szerint ezt ki kell vezetni a szervezetből, baktériumok, vírusok, gombák. A másik oldal, tehát hogyha ezt a sejtek közötti folyadékot magas lúgos szinten tartjuk, akkor ezek a rossz károsító elemek nem képesek megélni a szervezetünkben. Tehát mindegy, hogy minek vagy kitéve, hogy az patogén, mindegy, hogy rák, vagy cukorbetegség, vagy Covid-dal kapcsolatos toxinok jelenléte. Ezen információ alapján, hogyha el tudod érni a lúgosságot a szervezetedben, akkor nem fog semmi sem háborítani téged. Tehát, hogyha azt az ideális lúgos szintet elérjük, akkor sem a vírus, sem a oltás nem fog nagy károkat okozni. Meg tudja a sejt védeni saját magát. Amikor megnéztem, ezt úgy gondolom, hogy olyan, mint hallottátok már a történetet az aranyhalról az akváriumban. Ott van 2 halacska, az egyiknek megváltoztatod a vizét rendszeresen, tehát cseréled rendszeresen a vizét, a másikat meg benne hagyod abba a posványos vízbe. Nagyon gyorsan el fog pusztulni a posványos vízben élő. Ez azért van, mert ezen elmélet szerint, hogyha a folyadékot változtatjuk, és az lúgosítva van, akkor a szervezet folytatja az életét. Ebben a könyvben, és az az információ, ami a hírlevelemben is ott van rákatként, ha láthatod, hogy van egy hölgy, egy fiatal hölgy, aki dr. Younggal felvette a kapcsolatot. Dán, ha jól emlékszem, 59 éves, melldaganatban szenved. Nem, tüdődaganatban, bocsánat, eszembe jutott, tehát tüdődaganatban szenved.
amikor már áttétek is voltak. Nem adtak neki nagyon jó diagnózist. Azt mondták, hogy valószínűleg 1 éve van hátra. 59 éves, nagyon vonzó hölgy, ilyen diagnózist kapott. Ez nem volt egy jó nap, ugye? Kutatásokat kezdett el végezni, hogy mit is csinálhat. És a fia talált valakit, tehát a fia találta meg Robert Young doktort. Emlékszem. Tehát más orvosok is foglalkoztak ezzel természetesen. Tehát ez egy olyan élethalál szituáció volt. Ugye Dr. Young el kellett, hogy mondja ennek a hölgynek, hogy mit csináljon. Hogyan étkezzen. Ott maradt vele a klinikán néhány hétig, de 1 hónapig is, hogy biztos legyen benne, hogy a hölgy mindent megtanult, amit tudnia kellett. Amikor valakinek rákja van, minden egyes alkalommal, akkor a szervezet el van savasodva. Nem tudtak még erről a sejtek közötti folyadékról, de most már tudnak, ezt lehet mérni. Dr. Youngnak van egy eszköze, ami tudja mérni ezt a dolgot. Hogy pontosan tudja az értékét. Szóval átért erre a jó étrendre, amit itt ebben a könyvben is látunk, olvasunk. Megtanulta, hogy kell ezt csinálni. Én is végigmentem ezen, egy kemény diéta. Azért, mert már annyira megszoktuk azt, amiben benne vagyunk. Ez egy életváltoztatást is jelent. Szóval amivel meg lehet gyorsítani, az a szódabikarbóna. És aztán az, hogy hogyan gondolkozunk, hogyan érzünk, hogyan nézünk az életre, hogyan képzeljük el. Az elképzelt dolgok, ahogy tudjuk a kvantumfizika tanulmányozása során, a gondolat programozása, az elképzeléseink, hogy miről gondolkodunk, programozza az üzenetet a mezőnk felé, ami a valóságunkat hozza majd létre. Így működik ez a technológia. Szóval Dr. Young nem tudta, hogy mi mit csinálunk, nem volt ez az eszköz, ami nekünk van, csak ilyen régi módon dolgozott, tehát az étrend és a gondolatok programozása. Ugye azt a diagnózist kapta a hölgy, hogy 1 éve van hátra, és még utána nagyon-nagyon sokáig él. Mert megtanulta, hogyan fordítsa át a testét, hogyan alakítsa át a savas állapotból lógos állapotba. Ez nagyon izgalmas számomra. De ami nagyon fontos, hogy azt a képességet kifejlesszük, hogy hogyan tudjunk sokáig élni. Hogy egy sejtet hogyan tudjunk olyan helyzetbe hozni, hogy ne pusztuljon el, hanem tovább éljen, hogyha megkapja a megfelelő környezetet, amiben képes tovább élni. Így működnek a szervezetünkben a sejtek. Ebben a folyadékban, ebben a sejtek közötti folyadékban. A nyugati orvostudomány azt tanítja, hogy a szervezetünk szabályozza ezt a vér által, mert a vér ugye 7,3 környékén van a savassága, vagyis pH értéke. A nyugati orvostudomány szerint minden folyadék a szervezetben, még ez a sejtek közötti is, ugyanúgy működik. De pedig nem. Nem. Azt is gondolják, hogy az étrend, az életmód
nincsen wasn't hatással get any of this stuff. az Again, they're wrong. Yeah. egészségünkre. And that's the Ebben reason sincsen why igazuk. we find ourselves És in this setting, ezért why I'm where I'm at. nagyon Why jelentős many ez a of our savasság, docs logosság do kérdése. what they do because Azért teszik ezt, mert a nyugati orvostudományt modelljét követve nagyon sok furcsa dologra jöttünk rá, ami nem működik. Az ő oktatásuk sem megfelelő, még a biológiát nézve sem kapják meg a megfelelő képzést. Nekünk hatalmas előnyünk van. Emlékszem, visszagondolok, hogy is hívták? Dr. D-nek hívják, egy hölgy, egy orvosnő, egy egyetemen tanult, egy ilyen nagy presztízsű egyetemen, Kaliforniában, és azt tanult, a rákról tanult. A későbbi életében, 60-as éveiben melldaganata lett. És nem követte a protokollt, amit ő mindenkinek tanít. Mert ennek a sikerességi aránya, vagy eredményessége 3%. Azt mondja, 3%, hát akkor meg fogok halni. És végigment ezen az ösvényen, megtanította, hogyan távolítsa el a mérgeket a szervezetéből, hogyan lógosítsa a szervezetét, hogyan legyen képes a tápanyagokat beépíteni, és megoldotta a problémáját. Nagyon sok ilyen tapasztalatunk van. Sok mód van arra, hogy vagy kigyógyuljanak az emberek a rákból. Ez az új információ, amit kaptam, amit közzé fogok tenni április közepén, minden tudást fogja tartalmazni az alternatív gyógyításról, amit sikeresen használnak az emberek, szinte bármilyen betegség esetén. Megoldásokat fog adni. Nagyon izgatott vagyok emiatt. Ebben nincsen semmi nyugati orvoslásnak a terméke. Tehát nyilván, hogyha a nyugati orvostudományt követi valaki, akkor ők a saját narratívájukat kell, hogy kövessék. Az én tervem az, hogy meg fogom ezt veletek osztani, ezt a másik oldalt, az alternatív módszerekről, amelyek megoldásokat fognak adni csodálatos módon. Két dolgot nézek. Az információ, ami ott van, nagyon fontos, és a fizikai aspektusa is, úgy gondolom, hogyha bizonyos probléma felmerül, betegség, miért nem használjuk mind a kettőt, az információs energiaverzióját is. Itt van ez a technológia, ami által ezt megtehetjük, és használhatjuk a fizikai verzióját is, hogyha elérhető. Ilyen módon meg tudjuk növelni az eredményességünket. A szervezetünk, hát ugye fizikainak tűnünk, de amikor apró részekre bontunk bármit, az ott már energia lesz, legapróbb szinten. Ez az öltözet, amit kaptunk, ez az emberi testünk, a fizikai törvényeknek engedelmeskedik. Megvan a képességünk, hogy visszakerüljünk a helyünkre energetikailag. Az orvos jövője nem ez, ami most van, mint energia gyógyítás lesz. Ez lesz a fő irányvonal. Ez, amit ez a technológia is csinál. Tudom, hogy ha megnézem, amit a medbedről olvastam,
but more sophisticated. So, Tehát it ez is looks like hasonló módon fog Kasha's működni. popped up here, Kasha so it looks like let's be megjelent. the end of our Úgy tűnik, hogy akkor vége van az időnknek? Well, as always, such a juicy Igen. subject, such a juicy Nagyon-nagyon jó conversation, even téma, it was mostly you nagyon talking, sokat tudunk and us beszélni erről. maybe talking to our friends or family members. Thank you so much, Ron. Nagyon köszönöm, Ron, And I guess I will remind és úgy gondolom, those hogy people emlékeztetni that kell they are azokat really az fascinated embereknek, by this akik technology and by our használják ezt a conversations here. technológiát, és nagyon Guys, örülnek we are neki, hogy not használhatják, doctors. hogy nem vagyunk We are not orvosok, doctors, we are not nurses. nem vagyunk We are just ápolónők sem, friends, barátok talking vagyunk, akik some beszélgetnek subjects, sharing some néhány opinions, témáról, and that's megosztva a it. We véleményüket, love talking about all of de nagyon these things. szeretünk erről Don't we, beszélni. Ron? Így Absolutely. van, Ron? Absolutely. Abszolút így van. Thank you so much for Nagyon uncovering köszönöm. more. Absolutely great news with the three Nagyon records, jó híreket fake agency osztottál meg. to finally collapsing. I hope this will be Összeborulóban the van a beginning of rendszer. something big, something bigger, Me something too. And Valami I sokkal see, jobb so fog I see jönni. a lot more than I'm sharing with you, but I Sokkal see többet that látok, mint that's where the amennyit direction is megosztok going. veletek. That humanity Az is irány losing all credibility with our Western medical model. a And it tehát has ennek a to, as what's nyugat-európai happened played out orvoslás in the last some modelljének a years. And I'm vége encouraged by felé that. járunk. There's So more hope. Thank you so you much, guys Ron. Köszönöm have a szépen, great hogy itt weekend. voltatok, legyen Next csodás week, the same hetetek. time for you Jövő guys in New héten York, ugyanebben az and időben for találkozunk. people in the United States, Európai Canada, we are időben. Tehát going mi to 8 be órakor 1 találkozunk, ez a hour lényeg. earlier than today. Right. Yep. És Right? akkor már egy 12 időben o'clock leszünk. noon Mountain Time. Mindenkinek az új ideje szerint. Be well and see you next week. Minden jót! Recording stop.